Sziasztok, Andy vagyok, és most ebből a Minecraftból indítok, mert csak ezt vette a Fraps, amit nem kell így elindítani és így buziskodni vele. Na szóval itt van velem Máté, azaz Rednek, meg Rudika is, azaz Matyika. Na, Szevasztok! szevasztok! Most én pofázok. Na, készült egy új csatorna, amire mi 3-an fogunk feltölteni videókat. Ami Három muskétás! Hát igen, azok. Na, mi vagyunk a muskétások. Hívjatok Meg az anyádat, te buzi! Na, akkor oda, ami biztos, hogy feltöltünk már, az a GTA San Andreas gameplay, illetve bemutató. Én majd bemutatom. És Én meg végigjátszom. Igen, ő fogja végigjátszani. Fraps nélkül! Ha-ha-ha-ha-ha-ha! Buzi. Na, szóval Andy veri, úgyhogy akkor átadnám neki a szót. Csokolom. Ja igen, hogy nézzétek majd a blogot is, amit majd leteszek, kiteszek leírásban, meg a channel-et is kiteszem, de ez felkerül a channelre is, meg az én channelem. Anyádat írjál, bazd meg videó alatt írsz, te buzi! Na, itt titogatnak nekem. Szóval, van a channel, ahova mindenféle videó fel fog kerülni. Nézzétek, iratkozzatok fel, azt lájkoljátok össze-vissza, mint a buziságokat. Igetszik. Szevasztok! Rudika egy buzi. Sziasztok.